Pár héttel ezelőtt az Apple Worldwide Developer Conference alkalmazásból készített videómban már elmondtam, hogy az Apple hibái miatt nincsen még 16 év után sem egy magyarul is működő digitális asszisztense, és az új Siri AI sem lesz elérhető az Európai Uniós állampolgárok számára. Az Apple indoklása szerint azért, mert az Európai Unió a Digital Markets Act jogszabály alkalmazásával azt szerette volna elérni, hogy a Siri AI mögött álló nagy nyelvi modell választható legyen. Tehát ne csak az Apple saját megoldása legyen elérhető, hanem harmadik felek által fejlesztett megoldások is, mint például a ChatGPT. Az Apple szerint ez óriási kockázat lett volna, mert ezek az említett nyelvi modellek hozzáférhettek volna a felhasználók adataihoz. A tárgyalások során 6 hónap alatt nem találtak erre megoldást, ezért az Apple szeretett volna egy 18 hónapos Bianco felmentést a Digital Markets Act szabályok alól, ami értelemszerűen az Unió nem hagyott jóvá. Melyikünknek nem lenne jó egy 18 hónapos felmentés valamelyik jogszabály alól. Viszont a június 11-én megjelenő iOS 27 bétákban a programozók megtalálták a választási lehetőséget implementálva, csak ki van kapcsolva. Ebből is az látszik, hogy az Apple megint visszaél a piaci súlyával, és emiatt a felhasználók kerülnek hátrányos helyzetbe.